és mindazokat a kedves vendégeket, családtagokat, kiket ma a mennyasszony is főlegény szeretettel meghívott, és tisztelettel elvárt ma ide. Amióta világ a világ, az emberek folyamatosan keresik, kutatják a világegyetem titkait, a természet csodáit. Elméleteket állítunk fel, melynek egy része az idők során igaznak bizonyul, más részét viszont elvetjük. De létezik egy mindenek felett álló igazság, egy megdönthetetlen elmélet, mely szerint az ember számára legfontosabb maga az ember, a férfi számára a nő számára a férfi. Önök azzal a szándékkal jelentek meg Budapest 12. kerület önkormányzat anyakönyvvezetője előtt, hogy egymással házasságot kössenek. Házassági szándékukat korábban hivatalunknál bejelentették. A bemutatott okiratok, személyes nyilatkozatok alapján megállapítottam, hogy ennek a tervezett házasságkötésnek törvényi akadálya nincs. Ahhoz azonban, hogy ez ma mégis létrejöjjön, az szükséges, hogy előttem az anyakönyvvezető előtt 2 tanú jelenlétében külön-külön tett, ám egybehangzó nyilatkozattal a házassági szándékukat ismételten meg kell, hogy erősítsék. Kérdésemet elsőként a hölgyhöz, majd az úrhoz fogom intézni. Megkérem önöket, hogy az általam feltett kérdésre határozott igennel vagy nemmel legyenek kedvesek válaszolni. És most megkérném önöket, tanulnikat, vendégeiket, hogy a házasságkötés hivatalos perc